szegény jártó. Sajnálunk, kisasszony, nincs apró. Hát a pofám leszek. Sőt, akár mint hercegnő tudnám bemutatni. Elhízám, dobd meg már csúró fatárodat egy fél koronát. Jól van, na! Nézzel! Egy kis malacunk, hala van, egy kis malacunk, hala van, az szintírka soha nem jön rá. Egy kis malacés, az asszony nem jön rá. Hallottam, hogy leckéket ad. Na hát mit mondjak erre? Hát ha úriember volna, azt mondaná, hogy pancsoljak helyet foglalni. Hercegnőt csinálok ebből a kis szutyot. Nem ettem volna meg. Csak túlságos az úri nőmódra vitelkedek ahhoz, hogy kiköpjen. Fogadok a kísérlet minden költségébe, hogy nem tudja megcsinálni. De, hogyha bennem van a nő, az mindig idegfeszítő. Haza se jön, várom napja. Küldjem a cuccait. A Wimble Street 27 per A-ba! Nem kérek, már csak ami apailag megillet. Köszönöm. Ez emberkínzás. Nem akacskodj lány. Öt török! Dögönöd! Halika arsan! Nem bírom tovább, annyira fáradt vagyok. És legalább hajnali 3 óra. Nem tudom én, hogy ez a láz miért hűt így. Eliza, túl itt a kisasszony. Fel volna dúlva, ha más férfival látna? Elhogy! Nem mondták, hogy milyen ragyogó volt az alakítás? Egy szavuk sem volt hozzá. Ez egyszerűen megdöbbentő. A csíz ön nélkül is tovább szól. Nyár lesz ön nélkül is.